Köszöntünk mindenkit, ahogy az előző videónkban ígértük, most megnézzük részletesebben, milyen problémák lehetnek akkor, hogyha nem indul el a szivattyúnk. Ugye az első lehetőség, hogy bedugjuk a konnektorba. Én be is dugom a konnektorba. És mint látható, a szivattyúnk semmit sem csinál. Nem zúg, nem forog, nem zörög, az égvilágon semmit sem csinál. Hát ez esetben Mi a lehetőség? hát két lehetőségünk van, vagy a kábel rossz, dacára annak, hogy nem látszik rajta, hogy szakadt, vagy bármilyen hibája lenne, vagy tekercs problémánk van. Ilyenkor egyet tehetünk, mivel egy csavarhúzónk és egy kalapácsunk van egyet megegyezés szerint, kicseréljük a bekötőkábelt, és ha azzal megjavul a helyzet, akkor a kábel volt hibás, ha nem, akkor komolyabb vizsgálatra van szükség, de nagy valószínűséggel tekercs-szakadás problémánk van. És türelmet. Leveszem a fedelet, és akkor belenézünk. Ugye még előfordulhat az is, hogy kicsúszhatott volna az egyik vezeték, vagy szakadt, de itt szemben láthatólag ilyen problémával nem állunk szembe. Tehát egyetlen egy lehetőségünk van, megpróbáljuk kicserélni ezt a bekötőkábelt egy másikra. Van? Kábellel kapcsolatban megjegyeznénk, hogy mindenképpen érdemes saruzott kábelt venni, ez biztosítani fogja a normális csatlakozást. Láttunk sok olyat, hogy csak meg van blankolva, be van fűzve, elég gyorsan oxidálódik, kicsúszhat, ha ez a Hollander rész nem fogja rendesen a kábel, tehát nem javasolnánk azt a megoldást. Illetve ehhez a 750 wattos motorhoz egy 3x másfeles kábelt javaslunk. Érdemes mindenképpen, hogyha a kábel nem ér el egészen a főelosztóig, akkor érdemes mindenképpen egy gyárilag öntött csatlakozóval ellátott kábelt venni, egy jó gumírozott külsővel, ez az időjárásnak jobban ellenáll. Rá bekötjük a kábelt, ami lényeges, a legfontosabb, a zöld-sárga a föld. Ez a leglényegesebb, hogy ezt jó helyre kössük, a többi az már majd adódik. Először bekötjük a földet. Ez fog megvédeni minket minden bajtól. És ezeknél a motoroknál már, hogy a másik két kábelt, a nullát és a fázist hova kötjük, az már nem lényeges. Még egyszer ellenőrizzük, hogy meghúztunk-e mindent. Tömszelencét ráhúzzuk, hogy tartsa meg a kábelt, ennek az a célja. Minden rendben van, kondenzátor a helyén, visszatesszük a kapocsfedelet, és ezzel a résszel meg is vagyunk. Tehát kicseréltük a kábelt, tehetünk egy próbát, ugye? Így van, bedugjuk és meglátjuk, hogy mi fog történni. Itt most megint két eset lehetséges, ha bedugjuk és elindul a szivattyúnk, akkor a kábel volt a hibás, ha nem indul el, akkor pedig valószínű a tekercs a problémás. Vagy a tekercs körül keresendő a probléma. Tegyünk egy próbát a szivattyúval. Szép van. Nagyszerű, megcsináltuk, öntözhetünk vele.
Köszönjük a figyelmet, remélem tudtuk